Na, sziasztok, drága tesóim! Arra szeretnélek titeket biztatni, mivel nincs pénzem netre, hogyha tudtok, kérlek benneteket, segítsetek. A címemet biztos tudjátok, Pécs, Torda utca 12, irányítószám 700627. Kérlek benneteket, segítsetek, hogy új videókat tudjak föltölteni, nem ilyen rövid videókat, mert szükségem van a támogatásotokra. Mert eddig a YouTube-tól nem kaptam egy árva vasat sem. Hogy legalább annyi pénzem legyen, hogy netet tudjak vásárolni minden héten legalább kétszer. Szóval ennyi lenne a kérésem. Ha tudtok, segítsetek, és szeretnék új hosszú videókat feltölteni, és hát szóval mindent, amit kedveltek, meg tudnák élőzni veletek, beszélgetni veletek. Nagyon megköszönném a segítségeteket. Sziasztok! És akkor nem tudom, ha tudtok küldeni, vagy tudok rá tölteni, akkor még fogok jelentkezni. De remélem, hogy a segítségemre lesztek. Köszönöm szépen. Sziasztok, drága tesóim! Szép napot, és az Isten áldása legyen rajtunk. Ámen. Sziasztok!